Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy ebből a aranymálnából is lekvárt készítek. Nagyon-nagyon szeretem ezt az aranymálnát, mert körülbelül hetente körülbelül fél kilónyi málnával tud megajándékozni. Mindenkinek csak ajánlani tudom, de álljunk is neki a lekvár készítésnek. Na hát akkor kiegészítettem a málnát almával. Azért almát választottam, mert ennek viszonylag semleges az íze, és jól át tudja venni a málna ízét. Tettem hozzá biocitromot, lehetne sima citromlevet, vagy citromsavat. Erre csak azért van szükség, mert az almát, hogyha nem kezeljük citromsavval, akkor a befőttes üvegbe meg tud barnulni, és hát ez nem annyira ideális. És most hát nincs más dolgunk, mint jó alaposan felforralni, és amennyire lehet felfőzni ezt a almás-málnás keveréket. Utána, amikor már tényleg jól megpuhult, akkor mutatom a következő lépést. Nem túl bonyolult, kicsit be fogjuk ízesíteni. Most, hogy gyönyörűen felfort egyszer, hát pürisítenünk kell, ehhez a legjobb dolog a botmixer. Na hát felfort, én botmixerrel összeturmixoltam, még egy kis almadarab van benne, látok benne málnamagokat is. Ez mivel jóval-jóval kisebb, mint a ribizli mag, ezért benne hagyom. Nekem a málnamaggal nincs bajom, én nyugodt szívvel benne is szoktam hagyni. És nincs más dolgunk, mint beédesíteni. Általában, mint minden lekvárt, én azt szoktam mondani, hogy 30%-nyi cukorral kell készíteni, és hát elég sűrűnek tűnik, de én szerintem ez nem elég, ezért én a málna és meg az alma vegyítésbe mindenképpen teszek, ez a barna színű, ez étkezési pektin méghozzá, úgy vagy kilónként 10 g, mivel ebbe azért benne van a mag, ezért én úgy gondolom, hogy elegendő lesz körülbelül 3-4 g-nyi, hát nem tudtam pontosan kimérni, mert elég nagy értékeket mér a mérlegem, szóval 3-4 g-nyi étkezési pektint teszek bele, csak hogy biztos legyek benne abba, hogy be fog zselésedni, kocsonyásodni. És most nincs más dolgom, mint hogy feloldom a cukrot, a pektint, és egyszer még ráforralok. Ez az egy dolgom van, mielőtt betöltöm az üvegekbe. Alacsony fokozatra veszem, nem kell már túl főzni. Mivel ez fél kilónyi gyümölcs volt, amiben közel 300 g málna volt, a maradékot kiegészítettem almával, ezért ebbe 150 g cukor van, plusz egy vaníliás cukor, mert szerintem ez mind a kettőhöz teljesen jól illik, a málnához is, meg az almához is, és így főzöm össze, plusz ugyebár benne van egy fél citromnak a leve, vagy hogyha nem citromlevet használunk, akkor nem citromot használunk, akkor kb. 30 ml citromlé, vagy egy csapott kávéskanálnyi citromsav. Ezzel akadályozzuk meg, hogy nagyon-nagyon barna színű legyen a késztermék. Na még egyszer rottyant egyet a lekvárunk, és most megtöltjük az üvegeket. Látjátok, nagyon-nagyon szép kis aranybarna színe van. Ha tisztán málnából lenne, akkor még sárgább, még aranyszínűbb lenne, de hát most van benne egy kis alma. Ugyanazt játsszuk el, mint a ribizlinél. Már most megforgatjuk, és ide félre is rakom így fejjel lefelé. Erre azért van szükség, hogy minél inkább csíramentesítsük a kifertőtlenített, kimosott üvegeinket. Minél kevesebb levegőnek hagyunk benne helyet. Na, hogyha ez így eltekeredik ez az üvegfedő, akkor hozni kell egy másikat. Nagyon fontos, hogy tökéletesen záródjon, ha nem záródik tökéletesen, akkor az nem jó. Tökéletes, most már megint ez is mert fejre fordítani, és az utolsó kis üveg, mert látom, hogy a nagy üveg nem szükséges. Ez lesz a kóstoló. Ezt automatikusan bele is töltjük ide. Ennek meg jó lesz a rossz kupak, mert úgyis csak belekerül a hűtőbe. Na hát elkészült az aranymálna lekvárom. Szerintem nagyon-nagyon szépen néz ki. Hát egy 2 teljes üveg és egy kevés. Ez azért nekem bőven elegendő, főleg úgy, hogy ezt úgy 2 hetente meg tudom csinálni.
az nem olyan rossz, körülbelül augusztus végéig. A végére nagy valószínűséggel jóval több málna lekvárom lesz, mint ribizli, mert az aranymálnának az egyik legjobb tulajdonsága, hogy szinte folyamatosan terem, érik augusztus végéig. Mindenkinek csak javasolni tudom. Ha tetszett a videó, iratkozz föl, hasonló tartalmakat találhatsz a csatornámon. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, jó befőzést, a munkánk gyümölcse érik. Sziasztok!